Kezdeti rossz állapotból szinte 3 nap alatt el lehet jutni egy teljesen szép, rögzített fogpótlásig. Az ólomfor kezelések menete a következő. A pácienssel először természetesen konzultálunk, felmérjük az igényeit, lehetőségeit. Első napon megtörténik a dokumentáció, átbeszéljük a műtét menetét, és a kiindulási állapotról veszünk egy lenyomatot. Röntgendiagnosztikai eljárásokat veszünk igénybe, ami panorámaröntgen, illetve CT felvétel készítését jelenti. Felállítottuk a kezelési tervet, ezt a pácienssel egyeztetjük. Az egyetlen műtét, ami zajlik, az egy körülbelül 1,5–2,5 órát vesz igénybe. Ezután körülbelül 24 órával később szájba helyezzük, becsavarozzuk a rögzített ideiglenes fogművét. Az ólomfor esetében már az elején felkerül az ideiglenes rögzített pótlás, ami az implantokhoz kapcsolódik, ezért már maga az íny is úgy gyógyul meg, mint ami az majd később várható lesz. Ebben az esetben nincs szükség külön az implantátumok felszabadítására, nem fog már a végleges pótlás esetében az íny sem változni. Az ideiglenes átadása után 5 hónapot kell arra várni, hogy az implantátumok maximálisan becsontosodjanak, de a páciens közben is nyugodtan használhatja a fogsorát. Tulajdonképpen szükség is van erre, hiszen közben ellenőrizzük a harapási magasságot, pontosan a fogak formája, alakja, azon is folyamatosan tudunk változtatni. Akkor lezajlott a gyógyulási idő, utána újabb lenyomatok készülnek, és aztán körülbelül egy hét alatt elkészül a végleges fogpótlás. A digitális technológiának köszönhetően egyre nagyobb pontossággal, egyre könnyebben reprodukálható módon tudjuk elkészíteni ezeket a fogpótlásokat. A műtét után még hagyományos lenyomatanyagot használunk, viszont a végleges pótlás elkészítéséhez már egy úgynevezett 3D intraorális szkennert fogunk használni. Ez azt jelenti, hogy amint a páciens viselt 5 hónapig ideiglenes pótlást, azt beszkenneljük, az egy kiindulási állapotnak és egy harapási magasság rögzítésének nekünk már tökéletesen megfelel, ezután pedig magát az implantátumok helyzetét is orális szkennerrel fogjuk rögzíteni, tehát semmilyen hagyományos lenyomatot nem használunk már a végén. Ez azért jó, mivel ez sokkal pontosabb, nincs hiba lehetőség, és tulajdonképpen a páciensnek is abszolút kényelmes megoldás. Rendelünk egyébként élen jár Magyarországon az intraorális szkennerek használatában, ehhez megfelelő laborhátterünk és mind technikai, mind személyi feltételeink adottak, hál' Istennek. A jövőben ezt további kezelésekben is tervezzük egyébként majd bevezetni. A hagyományos úton sokszor előzetesen megelőzte egy foghúzás, egy fogeltávolítás az implantációt, utána egy olyan 3–4, néha 6 hónapos gyógyulási időt követően tudtuk behelyezni az implantátumokat, de hatalmas előnyehez képest az, hogy gyakorlatilag 3–5 hónappal később esete válogatja, a végleges rögzített fogpótlást tudjuk elkészíteni, illetve végig a gyógyulási idő alatt rögzített fogpótlással tud élni a páciens. Tehát ez egy más életminőség, egy más érzés, más szociális énkép, amivel a páciens életminősége jelentősen javul.